Nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit, kedves gyülekezet! A ma délelőtti Biblia tanulmányunk alapigéjét keressük meg Lukács evangélium a 5. részéből, és ott az 5. verset szeretném elolvasni. Tehát Lukács evangélium a 5. fejezet, és ott az 5. verset olvasom. És felelvén Simon mondanéki: Mester, jó lehet, az egész éjszaka fáradtunk, mégsem fogtunk semmit. Mindazáltal a te parancsolatodra levetem a hálót. Ma délelőtt az engedelmességről fogunk tanulni. Nem teológiai fejtegetésbe szeretnék bocsájtkozni, hanem inkább azért fohászkodom és azért imádkozom, hogy vajha Jóisten hatna a mi szívünkre ezzel a jól ismert történettel, és úgy gondolom, hogy mindannyian ismerjük, akik itt vagyunk, és vajha a szívünkhöz tudna szólni, és megértenénk, hogy milyen is az az igazi engedelmesség, amit a Jóisten elvár mindannyiunktól. Föl is tenném én a kérdést mindjárt így az elején, hogy vajon mit jelent a mi magyar kifejezésünkben az, hogy engedelmesség. Milyen szavakkal tudnánk helyettesíteni? Mi jut eszünkbe, ha ezt a szót halljuk? Engedelmesség. Ugye talán mondhatnánk azt, hogy szófogadó. Talán gyerekeknek talán ezt szoktuk a legtöbbet mondani, hogy legyél szófogadó. Aztán kötelességtudó. Aztán készséges, és egy csomó mindent lehetne még itt sorolni. De vajon a Jóisten mit ért ezen a tulajdonságon, hogy engedelmesség? És én úgy gondolom, hogy előjáróban ennyit szeretnék elmondani, hogy ott legyen végig a Biblia tanulmány alatt, ami gondolatainkban az, hogy a Jóisten akkor is engedelmességet vár el tőlünk, hogyha valamivel nem értünk egyet. Ma nagyon divatos az állásfoglalás, még hívő körökben is, hogy előbb hadd tapasztaljam meg, hadd tegyem próbára azt a dolgot az én életemben, és ha az nekem bejön, és én úgy gondolom, hogy az helyes és jó, amit a Jóisten kér, akkor majd én azt fogom cselekedni. Nyilván megvan ennek is a helye az életben, de én úgy gondolom, hogy a legtöbbször, amikor a Jóisten kér tőlünk valamit, akkor ott egy olyan fajta engedelmességet vár el, hogyha én azzal nem értek egyet, nem tudok azonosulni, nem látom az értelmét, akkor is megcselekedjem. Valami ilyesmiről olvashattunk itt az alapigében is. Mikor azt mondja Péter apostol, hogy a te szavadra, a te kérésedre megteszem. Szeretnék még arra is kitérni így előjáróban, hogy nagyon sok mindenhez értünk mi emberek. Úgy szoktuk mondani, hogy vannak közöttünk szakemberek. Igaz? Kinek mi a szakterülete, ki mihez ért, ki mivel foglalkozik, ahhoz nagyon ért, azt nagyon tudja, mert pláne ha már sok évet, évtizedet gyakorolta, akkor nyilvánvaló dolog, hogy abban nagyon ügyes, nagyon járatos, ügyesen csinálja, jól viszi, jól vezeti az ő életét, az ő vállalkozását, az ő munkáját. Igaz ez a szakácsokra, a háziasszonyokra, igaz ez a jó autószerelőre, a szobafestőre, aztán az orvosokra, az egészségügyi dolgozókra, mindenkire. Igaz ez, hogy mindannyian jártasságot szerezhetünk a szakmánkba. Találkoztunk már olyan esettel, amikor valaki állított valamit, és mi arról meg voltunk győződve a saját tapasztalatunk által, hogy az nem úgy van, ahogy ő mondja. Találkoztunk már ilyennel? Szerintem bőven, ugye? A mi személyes meggyőződésünk, a mi személyes tapasztalatunk, azt mondom, akár évtizedes gyakorlatunk azt mondta, hogy annak az illetőnek ott abban a helyzetben nincsen igaza.
Majd látni fogjuk, hogy ennek milyen jelentősége van a hitélet területén. De térjünk ide egy kicsit ehhez a történethez, illetve próbáljuk meg ezt a történetnek a hátterét, ennek a történetnek a hátterét megvizsgálni, az előzményeit, mikor is, hogyan is zajlódott, hiszen meggyőződésem szerint csak akkor tudjuk igazán megérteni azt, és értelmezni, hogy vajon mit akart az Úr Jézus mondani, vagy mit íratott le az ő evangélistáival, és miért mondja azt a Szentírás, hogy minden egyes szó ihletett, hogyha megértjük a környezetet. Nos, itt az Úr Jézusnak abban a szakaszában vagyunk, amikor már az első válságon túl van. Mit is nevezünk válságnak, vagy júdeai válságnak? Tudjuk azt, hogy az Úr Jézus hol is kezdte az ő szolgálatát? Miután megkeresztelkedett és elkezdte a tanítását. Hol kezdte el? Na, valahol idegenben, vagy közel az ő, vagy akár a saját kisvárosában, Názáretben. És körülbelül az első éves szolgálata idején történik az, hogy az Úr Jézus bemegy a templomba, ott az akkori rendnek megfelelően valamilyen szolgálatot vállal, méghozzá felolvasást a Bibliából, az akkori Bibliából, ugye az Ószövetségből, amely egy tekercsben volt. Felnyitja, kihúzza, elolvassa, és utána mit csinál? Összecsukja, átadja a szolgálattevőnek, és utána leül, és elkezd beszélni. Akkor ez volt a szokás. És azt mondja, hogy kedves testvéreim, amit én most itt felolvastam, az ma teljesedett be. Na, mit olvasott fel az Úr Jézus? Az Úrnak felkent. Igen? Felkent. Ezt hogyan tudjuk egy-két szóval összefoglalni, minek hívják ezt a Bibliában? Mesiási proféciát. Felolvasott egy mesiási proféciát, amely önmagára értelmezte, és megmagyarázta: kedves testvéreim, ez itt, most a ti életetekben valósul meg. Ennek következtében ugye a zsidók várták a mesiást, nagyon várták. Mi történik? Mindenki örömújongásba kezd, és azt mondja, hogy halleluja, köszönjük, Urunk, hogy elhoztad ezt a nagy történelmi pillanatot. Nem így történik, hanem egy tragédiába fulladt szinte a dolog, mert azt olvassuk a Bibliában, hogy az Úr Jézust nemhogy megkövezik a törvény rendelete szerint, hogyha valamit ugye nem jól tett valaki, akkor a halálbüntetésnek ez volt a közösségi kifejezés, hogy megkövezték, mert hát az egy procedúra lett volna, és az egy törvényes eljárás lett volna, ráadásul nem is voltak önálló jogosultsággal halálítéletnek a végrehajtására, hanem szépen megfogták, és körbevették, és úgy írja a Biblia, hogy kitaszították a városból, kisváros lehetett. Bizonyos történészek szerint akkoriban Názáret inkább egy ilyen tanyaközpont, ilyet is leírnak, hogy tanyaközpont volt, tehát annak a kisvárosnak a szélére kitaszítják, és azon a sziklán, ami épült az a város, ott akarták lelökni, hogy halljon meg. Ez nem történik meg, azért, mert még nem jött el a történelmi ideje, és az Istennek, az Úr Jézusnak még volt feladata hátra, és ő az Isten segítségével el tudta kerülni ezt a kivégzést, ha úgy tetszik. Tehát azt látjuk, hogy az Úr Jézus az első évben, az ő szolgálatának az első időszakában nagyon hamar meghalt volna emberek keze által, hogyha ezt így megengedte volna a Jóisten. És ekkor az Úr Jézus azt mondja, hogy akkor nem erőlködöm, nem megyek vissza jövő szombaton is a zsinagógába, hanem elment Galileába. És most tartunk ott ennél a képnél, amiről olvasunk. Galileában járunk. Galilea egyik legnevezetesebb területe a Genezárati tó környéke volt. Ez a Genezárati tó, ez a Jordán tónak egy Jordán folyónak egy kiszélesedett tóvá vált területe. A Jordán táplálja legfőképpen föntről, és délen pedig kifolyik alul. Ez egy olyan 20
1 kilométer hosszú és 13 kilométer széles tó. És nagyon érdekes, hogy ez egy mély fekvésű tó. Úgy olvashatjuk, hogy ennek a tónak a legnagyobb mélysége 45 méter, az átlag mélysége az pedig van 25 méter. Ennek azért van jelentősége, mert minden tónak van egy élete, és attól függően, hogy milyen mély, attól függően lehet hasznosítani. Például halászatra. Hogyha mély a tó, akkor egészen más halak élnek benne, egészen más technológiával kell halászni, mint hogyha egy 4-5 méter sekély kis vizecske lenne. A történészek, illetve a régészek nagyon érdekes módon ezt a környéket is alaposan kutatták, és nagyon sok mindent kiástak. Nagyon apró részleteket is megtudhatunk az ő leleteikből. Például azt, hogy rendkívül szervezett volt ebben az időben, tehát az Úr Jézus idejében nagyon szervezett volt a galileai tónak, a genezáreti tónak a halászata. Állami monopólium volt, nem engedte a palesztin állam azt, hogy, hogy csak úgy bárki ott halászhasson. Kézzétek el, megtalálták azokat az engedélyeket, amelyeket kiadtak a halászoknak, hogy halászhassanak, kvázi vállalkozói engedélyét. Még a száma is megvan, 230 darab volt az egész tóra kiadva ilyen vállalkozási engedély, és érdekes módon nem lehetett egyéni vállalkozóként működni, hanem mindig társakként, társaságban kellett, lehetett halászni. A Biblia is tanúságot tesz erről. Itt később olvashatunk ebben a történetben, mikor ismeritek a történetet, csak előugrok annyira, hogy mikor intettek azért Simon Péter és András az ő társaiknak, és akik az ő társai voltak. Tehát ez nagyon fontos, hogy társak voltak a másik két tanítvány. És erről tanúságot tesz, és megtalálhatjuk a leletekben, hogy valóban így volt, hogy társaságoknak adták oda a halászati jogot. Nagyon jó üzletággá fejlődött ez a halászat, ugyanis nem csak a nyersanyagot adták el, a friss halat, hanem feltárták, hogy voltak halfeldolgozók és üzemecskék is. És különböző hal készítményeket készítettek ott a tó környékére települt nagyvárosokban. A krémektől kezdve a füstölt halig nagyon sok mindenféleképpen próbálták az alapanyagot, az értékes hal alapanyagot elkészíteni, és utána pedig termékként értékesíteni. Igen, ám, de volt egy probléma, az, hogy ugye az Úr Jézus idejében a rómaiak fennhatóságuk alá vonták az egész zsidó államot, és ezért adót kellett fizetni. Ezt is feljegyzi a történelem, és megtalálták a régészeink. Az anya országnak, tehát a saját nemzetnek 20-40% adót kellett fizetni, 20-40% közötti adót kellett fizetni, és amikor a rómaiak bejöttek, akkor ezt megfejelték még ugyanennyivel. Tehát még 20-40%-kal. Na most ez azt jelentette, hogy gyakorlatilag az a haszon, ami volt a nyereség, ami lett volna a halászati vállalkozásban, majdhogy nem nullás lett, mert mind a két adót kifizették a megfelelő hatóságoknak, akkor már nem maradt nekik megélhetése. Tehát a korábbi gazdaságos és nagyon jó menő halászati vállalkozások kezdtek elsorvadni emiatt az extra adó miatt, és kvázi szegény emberekké is kezdtek válni. Ne felejtsük el azt sem, hogy a Biblia számos helyen, illetve az evangéliumok számos helyen beszélnek arról, hogy voltak ezek a bizonyos vámszedők, akik zsidók voltak, de a rómaiaknak szedték be ezt a plusz 20-30-40%-ot, és ráadásul azt is tudjuk, hogy nem annyit szedtek. Az Úr Jézustól kapnak is egy feddést, ha már szedni kell, akkor maximum annyit szedjetek, amennyit elvárnak tőletek, és ne pedig mondjuk a dupláját. Hát el tudjuk ezt képzelni, hogyha valakinek a vállalkozása ilyen 20-30-40%-os nyereséggel dolgozott, ami nagyon jó,
akkor ezzel az adóval lenullázták szépen, mert azt minimum elvitték, amit az állam kért, illetve hát a rómaiak kértek, meg még az ő kis zsiványságukat beleszámítva, hát nagyon veszélyes volt abban az időben vállalkozónak lenni. És az ásatások és a régészek feltárták, hogy ugyanígy működtek nem csak a halászati szakma, hanem a bányászattól kezdve a növénytermesztésen keresztül a legtöbb iparág, ami akkoriban létezett, és ahogy létezett, az bizony így működött. Péterről, Simonról azt tudjuk, hogy halász dinasztiából származik, felmenői végig halászok voltak, és azt is tudjuk, hogy idős ember volt, idősebb volt az Úr Jézusnál is, Andrással, az ő bátyjával voltak benne ebbe a halászati vállalkozásban, és szerintetek Péter kezdő halász volt, bot csinált a szakember, vagy kvázi egy profi halász volt? Egy gyakorlott, jó menő halászattal rendelkezhetett az akkori kornak megfelelően. Az más dolog, hogy éppen ebben az időszakban, ezekben az években a profit az lehet, hogy kevés volt, de szakmai szempontból egy nagyon tapasztalt, és egy nagyon dolgos, és egy nagyon kiművelt ember volt, ami a halászathoz kellett. Azt olvashatjuk itt, ebben a történetben, hogy amikor az Úr Jézus megjelenik a Genezáreti tó környékén, akkor már Péternek volt valamiféle kapcsolata az Úr Jézussal. Tehát korábban már találkoztak. Hol is találkozhatott az Úr, Péter ezzel az új hullámmal, vagy ez az új, talán így is mondhatnám, reformációs törekvéssel? Ki volt az a személy, aki elindított valamit már az Úr Jézus előtt? Egy hitbeli megújulást, egy hitbeli reformációt, egy felhívást. Keresztelő János. Keresztelő Jánossal találkozott Péter is, és járt az ő tanításaira. Ugye azt jegyzi fel a Biblia nagyon érdekes módon, hogy kivitték a tanításokat a pusztába, nem a városközpontba, ma ez elképzelhetetlen, hogy meghirdetünk valamit, hogy valahol kint a városon kívül akár 6-8 kilométerre lesz valami rendezvény, gyertek oda. Abban az időben ez működött. Ez működött, az emberek tömegesen mentek Keresztelő Jánoshoz, aki keresztelt is, és a tanítványok közül is még az elhívás, a végleges elhívás előtt már ők jártak Keresztelő Jánoshoz. Olvashatunk arról is a Bibliában, hogy voltak nézett különbségek, amikor már az Úr Jézus is elkezdett tanítványokat gyűjteni, vagy kezdtek köré csoportosulni, meg Keresztelő Jánosnak a tanítványai, ott is voltak feszültségek, ugye emlékszünk erre, és Péternek még ezen kívül volt egy nagyon komoly tapasztalata, talán az is lehet, hogy ott volt már a kánai mennyegzőn, de valahol valami az ő konkrét családjában történt, amit az evangéliumok feljegyeznek, amiből Péternek már valamiféle kötődése, azt talán még nem merem mondani, hogy elkötelezettsége volt az Úr Jézushoz. Mi volt ez az esemény? Hogyan emlékszünk rá? Az evangéliumok feljegyzik, hogy Péter anyósának volt egy betegsége. Volt egy betegsége, és az Úr Jézus az ő tanítását mindig úgy végezte, és úgy kezdte, hogy például, amikor átjött Júdeából Galileába, akkor a betegeket gyógyította. Tömegeket vittek hozzá, de voltak, akiket nem tudták vinni, hanem ő ment el, és lázban feküdt Péter anyósa, és meggyűlötte az Úr Jézus. Ezért Péternek már volt tapasztalat az Úr Jézussal, tudta, hogy az Úr Jézus valamiféle más ember, valamilyen más mester, valamilyen más tanító, mint amilyen itt az átlag tanítók. És egyik napon, egy reggeli órákon az Úr Jézus megy a Genezáreti tó, talán Kapernaumban történik ez a, ha jól emlékszem, ez a történet,
és ott megy a tengerparton, talán egy kis csendességre vagy magányra várt, vagy vágyott. Egyik oldalon ott van a víz, látja, hogy a halászok ott fejezik be az éjszakai halászatot különböző műveletekkel, másik oldalon pedig látja, hogy szálinkóznak az emberek. És ebből a szálingózásból egyre nagyobb tömeg kezd kialakulni, olyan mértékben, hogy úgy írja le a Biblia, hogy már kezdi őt szorongatni. És ekkor az Úr Jézus valami fantasztikus pedagógiai módszerrel, lehet, hogy nem is először ment ott végig a parton, hanem jött, ment, míg ezek az emberek gyülekeztek és figyelt, kik vannak ott a hajóban, mivel foglalkoznak, milyen lelki állapotban vannak, ezeket mind-mind megfigyelte az Úr Jézus. És egyszer csak azt mondja, azt olvassuk, oda megy. A második vers szerint, és látott két hajót állni a vizen, a halászok pedig, miután azokból kiszálltak, mosták az ő hálóikat. Tudjuk azt, hogy csak éjszaka lehetett ezen a tavon halászni, ugyanis nagyon hideg volt a tó vize, mély is volt, és ezért ebből nem lehetett nappal halászni. Csak éjszaka. Tehát reggel, ha reggel láttál ezen a tavon halászt, az azt jelenti, hogy már befejezte az ő halászatát, és mosták az ő hálóikat. Figyeljétek, hogy az Úr Jézus milyen módszert választ. Azt mondja, és bement az egyik hajóba, amely Simoné volt, és kérte őt, hogy vigye egy kissé beljebb a földtől. Úgy elgondolkoztam rajta, hogy ha én ott vagyok, vagy ti ott vagytok egy ilyen éjszakai halászat után, amiről kiderült, hogy nem fogtak semmit, tehát zérót fogtak, nem úgy, hogy egy kicsit, hogy reggelire elég lett volna, hanem nullát. Ott vagyok ebben a hajóban halászként, és az Úr Jézus arra kér, hogy figyelj, ne menj most még haza, ne fejezd be ezt a munkát, ne szállj ki, hanem hadd használjam a hajódat egy kicsit szószéknek. Kicsit lögd el magad a parttól, és evezd beljebb, és akkor majd én ott prédikálni fogok a népnek. Ti mit mondtatok volna egy ilyen éjszakás műszak után? Úgy gondolkoztam rajta, hogy vajon én mit tennék? Mit tenne egy átlag adventista? Már az is megfordult a fejembe, hogy legjobb esetben kiszállnék a hajóból, és akkor azt mondom, persze, mester, parancsolj, itt a csónakom, használd, megtolnám egy kicsit, és akkor ő hadd beszéljen, én meg hadd menjek haza, mert én kidolgoztam magam, és különben is olyan fáradt vagyok, meg különben is csomó lelki dolog terhel. Hát itt van ez a keresztelő János. Most hallottam, hogy bebörtönözték. Indult valami szép reformáció, indult valami új megújulás az életünkbe, itt a gyülekezetben is valami, de egyszerűen most megint valami gátat vett ennek, és vetett ennek, és én ráadásul az üzlet sem egy jól, adóságaim kezdenek keletkezni, nem tudom kifizetni, most se fogtunk semmit. Uram, ne haragudj, én ma alkalmatlan vagyok bármire is. Nem akarok én még most egy-két óra hosszát ott ülni a napon a hajóba, csak úgy a hátad mögött, és úgy elevickézni. Én ezt nem vállalom, ne haragudj. És milyen érdekes, hogy Péternek az Úr nem azt mondja egyből, amit felolvastam, vagy aminek egy részét felolvastam, hogy evezz a mélyre és vesd be a hálódat. Péter és az ő tanítványtársai nem voltak alkalmasak még abban a pillanatban erre a nagy feladatra, erre a felhívásra. Viszont azt látta az Úr Jézus, hogy egy picit el kell szakadni, el kell távolodni a parttól ahhoz, hogy megszólítható legyen Péter. Voltunk már így az életben, mi is? Benne vagyunk a hétköznapi pörgésbe, a feladatokba, csináljuk. Lehet, hogy nincs is sok értelme, anyagilag se, meg amúgy se, de csináljuk, pörgünk, és nincsen arra időnk, hogy egy kicsit eltávolodjunk ettől, és az Úr Jézus közelségében leüljünk, és egy picit magunkba legyünk. Ő vele. Hallgassuk őt.
Hát erről nincs feljegyzés, csak annyit, hogy amikor megszűnt beszélni, mondta Simonnak. Tehát az Úr Jézusról, itt nincs feljegyzés arra, hogy az Úr Jézus miről prédikált, miről beszélt, ellenkedette Péter, vagy engedelmeskedett ennek. Valószínűleg engedelmeskedett, mert megtörtént ez a dolog, és amikor eltelik mondjuk egy óra hossza, egy prédikáció elhangzik, akkor megint jön a test, a testi szükségletek, a testi erőtelenség, és mondja, hogy hát Uram, akkor, vagy Mester, akkor viszont látásra mennék haza. Örülök, hogy ilyen sokan itt voltak, hallottak, de most már akkor menjünk, mert hát én egész éjjel dolgoztam, holnap megint kell dolgozzak, és még egy csomó dolgom van, családom van, elintézni való dolgok vannak, ne haragudj, akkor én mennék. De Péterrel valami történt ez alatt az egy óra hossz alatt, amikor talán az Úr háta mögött ült. Mert úgy tudom elképzelni, hogy ő volt a hajó elejében, az Úr Jézus pedig a hajó végén a part felé, talán, nem tudjuk. Találtak egy ilyen csónakot. Kiásták a Jordánból. Elmerült az iszapban, és az iszap megőrizte az utókornak. Ki van állítva egyik múzeumban. 8 méter hosszú, nem tudom, hogy ez a terem milyen hosszú, körülbelül annyi lehet. 8 méter hosszú, 3 méter széles. És tudjátok, hogy mennyi a teherbírása? 1 tonna a szállítási kapacitása. 1 tonna. Hát az azt jelenti, hogy 10-15 személy simán elszállítható egy ilyen hajóban. És ebben a kis bárkában kettesbe volt Péter az Úrral. Az Úr a tömegnek beszélt, de hallhatta Péter is. Péter talán úgy élte meg, hogy az Úr nekem beszél. Amikor te hallgatod az Úr Jézust, te hogy éled meg? Másoknak mondja? Tudom ám, hogy kire vonatkozik. Vagy úgy éled meg, hogy nekem mondja. Melyik segít jobban? Melyik hat jobban az én saját életemre? Az, hogyha úgy hallgatom az ígét, hogy az biztos, hogy ennek meg ennek mondta? Ez nem nekem szólt. Én tudom ám, hogy kire gondolt a hirdető. Vagy pedig, ha úgy éljük meg, és úgy gondolkozunk, és már eleve olyan szándékkal jövünk az Isten házába, hogy Uram, szólj hozzám, mert én hallani szeretném. Én hallgatni szeretnélek. Téged akarlak hallgatni, nem a beszélőt, hanem a beszélő által, a beszélőn keresztül magát, az Úr Jézus Krisztust. És ezek után, mikor eloszlik a tömeg, ez is idő. Nem gondolom, hogy egy perc alatt az a hatalmas ember tömeg elment onnan. Ez idő volt. Reggel befejezték a halászatot, mosogatták ott a hálóikat, kötözgették, javítgatták, tiszta depresszió volt az egész, nem fogtunk semmit, lelkében el volt csüggedve Keresztelő János, bebörtönözték, mi lesz ebből az egész programból, és akkor erre odajön az Úr Jézus. Az Úr Jézus azt mondja még, hogy na még adj nekem 1-2 órát az életedből, most már végre annak is vége van, szerintem akár már dél körül, vagy bőven közel délelőtt lehetett, mire ez úgy minden úgy eltisztult, és akkor Péter már gondolta, hogy na most akkor majd indulunk kifele a partra, és mehetek haza. És ekkor azt mondja, mikor pedig megszűnt beszélni, mondta Simonnak, evez a mélyre, és vessétek ki hálóitokat fogásra. Szerintem Péter arra gondolhatott, hogy nem jó hallok valamit? Ez szakmailag képtelenség volt. Aki egy csöppet értett a halászathoz, az ilyen butaságot nem mondott. Hogy délelőtt a halak úgy lemennek a mélyre, mert ahogy említettem, ebben a tóban az volt a halaknak a szokása, hogy ahogy feljött a nap és elkezdte nagyon hirtelen melegíteni a vizet, akkor ők úgy húzottak lefelé a mély felé. És találtak ilyen halászhálókat is, amivel ők ezeket a vonóhálókat,
vagy vetőhálókat, ezeket úgy használták, 3,5 méter mély volt, vagy úgy, képzeljétek el, mint egy röplabda hálót, csak sűrűt, 3,5 méter mély, az aljára köveket kötöttek, hogy ez függőlegesen ereszkedjen bele a vízbe, és úgy is maradjon, és aztán ez lehetett nagyon hosszú is, attól függően, hogy ki milyen módon akart halászni, ez lehetett úgy is, hogy a két végét egy csónak fogta össze, és aztán húzták, és ez a nagy kör, ez bezárult, vagy úgy, hogy két csónak fogta meg egy-egy csónak a hálónak a végét, és aztán ők alkottak egy kört, és úgy zárták be, kihúzták, és az összezárták az oda beszorult halakat, és ezt hívták, ez volt az egyik féle halászati módszer, és Péterék pont ezt alkalmazták. És az Úr Jézus azt mondja, hogy na akkor vesd ki a hálódat fogásra. Először is evezz a mélyre, ebben is lehet lelki mondani valót találni. Hányszor küld bennünket a Jóisten a mélyre? És hányszor gondoljuk úgy, hogy Uram, én most nem vagyok alkalmas, hogy a mély vízbe bedobjál. Most nem. Máskor lehet, de most nem. Most ne akar engem. Én most örülök, hogyha csak itt bokáig ellubickolok az élet tengerében, ne akarj engem a mélybe vetni. Legtöbbször úgy érezzük emberek, hogy amikor az Úr felszólít bennünket, akkor pont nem vagyunk alkalmasak. Péter se volt, pont nem volt alkalmas rá. Ráadásul az ő fejében, az ő szakember fejében volt egy hatalmas ellentét, és azt mondta, hogy Uram, vagy nem mondta ki talán, meg nincs leírva, Uram, te értesz a prédikáláshoz, én meg értek a halászathoz. Ezt válasszuk ketté. Te maradj a szószéknél, én meg tudom már itt nagyapáimtól kezdve, hogy kell halászni, meg hogy ezen a tavon mit lehet működni. Ez nagyon nagy butaság, amire te engem kérsz. Ez szakmailag nem állja meg a helyét. És Péter engedelmeskedik méghozzá, hogy olvastuk, úgyhogy a te szavadra. Mi volt az a többlet, ami fölülírta ezt a gondolkodást, hogy szakmailag butaság, nincs értelme megtenni, az összes porcikán minden tiltakozik ellene, mert amit kérnek tőlem, az nem állja meg a helyét, az nem helyes, azt nem kell megtenni, mert az butaság. Mi lehet az az egyetlen dolog, ami ezt felülírja, és azt mondta, hogy ennek ellenére megteszem. Isten teremtő szava, és az abban való hit, és az azzal való tapasztalat, hogy találkoztál már vele. Ha aki nem találkozott még az Úr Jézus csodatévő hatalmával az ő életében, akár egy ilyen picivel is, az nagyon nehezen fog megtenni bármit. És ez nem az Úr Jézuson múlik, hogy ő ad-e tapasztalatot, akar-e vele tapasztalatot szereztetni, vagy pedig csak úgy el vagy. Az Úr Jézus azt akarja, hogy mindannyiunknak legyen tapasztalatunk. Csak kérdés, hogy észrevesszük-e, megtapasztaltuk-e, fölfogtuk-e, hogy ez az Istentől jött teremtő erő és hatalom, vagy csodának, szerencsének, az én ügyességemnek, ki minek éli meg? Szakmai tudásomnak, gyakorlatomnak. Péterben itt megjelenik egy gondolat, igaz, hogy nincsen értelme annak, amit az Úr, a Mester kér tőlem, de mivel már vannak tapasztalataim hallásból is, meg látásból is, családon belül, családon kívül, azért a te szavadra megteszem. Ez nem egy 2 perces mutatvány volt. Mi egyszer Horvátországban, mert sokszor mentünk nézegetni a halászokat, nagyon szeretem nézni, és egyik alkalommal annyira örültem, mert úgy tűnt, hogy összeismerkedtem egy idős sebb halász bácsival, és megbeszéltük a töredékes nyelvtudásunkommal, hogy másnap hajnal 4 órakor megyek és elvisz halászni. És nagyon kíváncsi voltam, ő is ilyen vetőháló módszert alkalmazott, és na, hogy milyen lesz ez, és aztán lecsúsztam róla, nem volt ott, nem tudom mi történt, biztos, hogy valamit félreérthettem, de sajnáltam, és mindig mentem nézegetni, vagy hát többször is mentem nézegetni a halászokat, nem csak egyedül, hanem
a családommal. És bizony ez sok munkával jár. Hát például csak a hálóból, amik kiszedegetik a halakat, amikor bele vannak úgy gubancolódva, az is sok idő. Tehát ez azt jelentette, hogy ott egy megint egy jó pár órás elfoglaltságra kéri az Úr Pétert. És azt mondja erre Péter, hogy a te szavadra levetem a hálót, azaz előveszem, már le volt mosogatva, már el volt készítve a holnapi normális futamra, most itt, na jó, megteszem. Hatodik vers arról tesz tanúságot, hogy ezt megtette, halaknak nagy sokaságát kerítették be ezzel a hálóval, annyira, hogy szakadozott az ő hálójuk. Éltél már át olyan tapasztalatot, aminek nem kellett volna megtörténni, de megtörtént? Nem volt rá magyarázat. Ez nonsense. Halak len vannak. Hálóink nem érik, nem mérnek le olyan mélyre. Hogy tudtuk ezeket megfogni? De ugye viszi a lendület az embert, Pétert is vitte, mert tenni kellett, mert ott volt a temérdek hal, azzal dolgozni kellett, annak megvolt a technológiája, hogy kell megfogni, hogy kell kivinni, sodorta a feladat. Sodor, visz téged is, teszed, közben pedig azért jönnek a benyomások, hogy ez nem így kéne történjen, ez nem normális, ami velem történt, ez rendkívüli, itt valami történt, de már megint oda kell figyeljél a feladatodra. Már megint vagy vezetsz, vagy műtesz, vagy nem tudom ki mit csinál, oda kell figyelni, de közben jönnek a gondolatok, jönnek az érzések. Itt valami rendkívüli dolog történt. Azt olvassuk, hogy Péter és András eljutottak abba az állapotba, amiben sok ember eljut, de sok ember nem vallja be, és nem is tesz ilyet. Ugye intettek az ő társaiknak, hogy gyertek segíteni. Intettek az ő társaiknak, gyertek segíteni, mert nem tudjuk megoldani a problémát. Milyen nagyszerű dolog egyrészt az, hogy ott voltak még a tengeren, vagy a közelben a társak. Ugye? Nem tudom, ti, ha társak lettetek volna, mit csináltatok volna? Két hajó volt, négyen voltak, de csak Péter és Andrásnak tudjuk azt, hogy ők kapták ezt a feladatot, a másik hajóval elmentek volna haza nyugodtan. Valószínűleg ők is végighallgatták az Úr Jézus beszédét, és mikor az Úr Jézus azt Péteréket felkérte, hogy evezzetek a mélyre, akkor pedig nézhették, hogy na, ebből most mi fog kisülni. Ezek belementek ebbe a játékba, de hát, hogy ennek nem, ebből semmi jó nem fog következni, az szinte biztos. Így is lehet, hogy gondolkoztak. Minden esetre kéznél voltak a társak. És azt olvassuk, hogy intettek nekik, hogy jöjjenek és segítsenek. Ebből tanuljuk meg azt, hogy a mi társaink, a mi testvéreink, a mi ismerőseink, ha akár bajba kerülnek körülöttünk, akár jó szerencse környékezi őket, legyünk ott. És legyünk készen létben segíteni az embereknek, mert nem tudod, hogy mikor kell segítened. Figyeld az embertársaidat, főleg a közvetlen társaidat, munkatársaidat, barátaidat, családtagokat, hogy mi az, amikor be kell lépni az ő életében, mert valamivel nem birkózik meg. És ezek eljöttek, készek voltak oda menni, beveztek ők is a mélyre, és azt olvassuk, hogy megtöltötték mind a két hajót, mennyire? Csak nem elsüllyedtek. Tehát túlterheltek is lehettek. Álljunk csak meg egy pillanatra. Mit találtak a régészeink? Mennyit bír ki egy ilyen hajó? Mekkora a terhelhetősége? Egy tonna. Ugye ketten voltak, akkor az két tonna. Azt mondja, hogy túlterhelt volt, tehát normális esetben egy tonnát bír, biztonsági okokból, mert esetleg ugye minden hajónak van egy biztonsági rátája,
azzal az egy tonnával haza tud jönni az várható legnagyobb viharból is. De egy ilyen helyzetben akár azt is el tudom képzelni és feltételezni, hogy úgy meg kellett pakolni a hajót, hogy normális vihar nélküli időben is majdnem elsüllyed. Tehát akkor várhatólag nem egy tonna, de legyen csak egy tonna. Két hajóba két tonna. Mit gondoltok, mennyibe kerül egy kiló tengeri hal ma? Mégis. Tessék? Én megnéztem a neten, 1500 és 6000 forint között mozog mai árakon egy kilogramm tengeri hal. Ha azt két tonnával megszorozzuk, hogy? Igen, egy hajó, az akár 5-6 millió forint is lehet, attól függ, ugye, hogy az 1500 és a 6000 között melyik számot számoljuk. Tehát ez egy több millió forintos a mai eszünk, a mai pénzértékkel, a mai viszonyok között. Abban a helyzetben, amiben voltak akkor a halászok, a halásztársaságok, amit az elején elsoroltam. Ti hogy értékelnétek ezt a csodálatos halfogást? Itt nem arról volt szó, hogy két adag reggelire fogtunk halat, vagy öt adagra, és jutott még a rokonunk rokonának is, hanem itt egy akkora csodát tett az Isten, hogy akkora halfogást csináltak, amire nem volt még történelmi példa. És ráadásul anyagilag olyan nagy áldás volt, hogy ebből ki lehetett fizetni mindent. De hogyan olvassuk tovább? Látván pedig ezt Simon Péter Jézusnak lábai elé esett, mondván, eredj el én tőlem, mert én bűnös ember vagyok. Ez nem jó helyen van ez a Biblia szöveg itt. Ennek a templomnak van helye, ugye? Az ilyen bűnvallomásoknak, meg ilyen lelkizéseknek. Hát itt most egy nagy nyereség van. Itt most egy csoda történt. Örülni kell, az Isten megáldott bennünket. Hát hogy lehet az, hogy Péterből ezt váltja ki ez a helyzet? Van ez a szó itt, testvérek, hogy látván pedig Simon Péter. Szeretnélek megkérdezni benneteket, hogy van olyan, hogy nézünk? És van olyan, egyszer csak meglátunk valamit. Hányszor mondjuk az életben, hogy ezt annyiszor láttam már, de nem figyeltem meg. Nem figyeltem fel rá. Nem láttam meg. Péter itt meglátott valamit a Mesiásban. És mit látott meg? Hogy szólította eddig az Úr Jézust Péter? Mester. Rabbi. Tanító. Más vagy egy kicsit, mint a többi, azt látom, de azért nem tudom te, hogy ki vagy. Különleges vagy. Egy a proféták közül. Lehet, hogy csaló, ezt talán nem ismertek erre, ezt végig se gondolták, csak odáig, hogy lehet. Itt figyeljétek, hogy először azt mondja neki, Mester, jó lehet, egész éjszaka fáradoztunk. Amikor azt a szakma szabályai írják elő, mi azt csináltuk. A feladatot végeztük. Mester, most pedig, eredj el én tőlem, mert én bűnös ember vagyok, Uram. Itt nevezi Péter először Urának Jézus Krisztust. Na, ez jelenti azt, hogy meglátni valamit. Eddig is látta ő Krisztust, de most meglátta Krisztust. Meglátta Krisztusban azt a teremtőt, azt a teremtő erőt, hogy ő neki még a tenger halai is engednek. Én meg itt vacakoltam vele, hogy menjek, ne menjek, odaadjam a hajómat, ne adjam, részt vegyek ebben a feladatban, vagy ne vegyek.
Most meg megláttam azt, hogy én a világ teremtőjének a segítője vagyok, a munkatársa, itt vagyok mellette, és belevilágított a lelkembe. Hány és hány esetről olvasunk a Bibliában, amikor emberek felkiáltanak, és azt mondja, hogy meg fogok halni, mert láttam az Istent. Tudnánk sorolni a neveket. És sajnos azt kell mondani, hogy ez a bűnvilágában természetes dolog. Hiszem, és azt gondolom, hogy a bűntelen lények világában ilyen megjegyzés soha sehol nem hangzik el, hogy megláttam az Istent, és meg fogok halni. Önállók ilyen nem létezik szerintem. Csak a bűnvilágában, Sátán munkássága nyomán lehet az, hogy amikor meglátod az Istent, akkor látom meg azt a hatalmas ellentétet, ami az ő szentsége, az ő isteni hatalma és az ő fantasztikus szeretete között van, és én közöttem van, és ez halál. Ezt nem tudom feldolgozni, ezt egyedül lehetetlen feldolgozni. És Péter azt mondja, hogy Uram, én bűnös ember vagyok. Én most láttam meg magam, hogy egy kicsit ott ültem a hátad mögött, hogy egy kicsit ott hallgattalak. Most már te ne számomra nem egy próféta vagy a sok közül, hanem számomra Úr vagy, Messiás, a Teremtő Jézus Krisztus. És magyarázza tovább Lukács az evangélista, mert félelem fogta körül őt. De nem csak őt, hanem mindazokat, akik ővele voltak, a halfogás miatt, amelyet fogtak. És itt mondja tovább, hogy hasonlatosképpen Jakabot és Jánost is, a Zebedeus fiait, akik Simonnak társai voltak. És figyeljük meg, mit mond az Úr Jézus megint erre, hogy kezeli ezt a kérdést. Azt mondja, és mondd a Simonnak Jézus, ne félj, mostantól fogva embereket fogsz halászni. Mi volt az Úr Jézusnak az első reakciója? Ugye elképzelhetjük, hogy a Péter azt mondja az Úrnak, hogy menj el tőlem. Ti ezt hogy képzelitek el? De ugyanakkor oda is, hogy azt is írja, hogy lábai elé esett. Hogyan lehet úgy azt kérni valakitől, hogy menj el, hogy közben a lábaihoz esek, és szinte átölelem a lábait. Értitek ezt az ellentétes cselekedetet? Átölelem a mester lábait, és azt mondom, menj el tőled. Ez olyan volt, hogy az Úr Jézus érezte, hogy én itt nem elmenni kell, hanem nagyon is itt kell maradni. Péter nem tudta másképp kifejezni. Eszetekbe jut az a kép, amikor a gadarai ördöngőst borul le az Úr Jézus elé, miután meggyógyul. És ő is ezzel a ragaszkodással ragaszkodik, mint aki meglátta a Mestert, mint aki meglátta a Mesiást, mint aki felismerte az Úr Jézust. Ragaszkodik hozzá, de az ő szájával csak azt tudja mondani, hogy menj el tőlem, mert ez feloldhatatlan, ez az ellentét. Én milyen bűnben élő ember vagyok, és te pedig a tökéletesség. És az Úr Jézus ezt gyönyörűen feloldja. És azt mondja neki, Simon Péter, ne félj. Hát köszönöm szépen, ne féljek. De én félek. Nem voltatok még úgy, hogy az értelem azt mondja, a testvérek azt mondják, a lelkész azt mondja, a pszichológus azt mondja, de én nem azt érzem. Én nem abban élek. Én úgy gondolom, hogy úgy van a jó, vagy úgy az a tény, ami bennem van. Az Úr Jézus itt nem fejezte be a mondatát. Nem azt mondta, hogy ne félj Péter, menjél haza, azt nyugodjál meg, szépen örülj a nagy zsákmánynak, rendezd el vele az életedet, ne félj, nem ezt mondta. Hanem azt mondta, hogy ne félj Péter, mostantól fogva embereket fogsz halászni. Az Úr Jézus bennünket a depresszióból, a leterheltségből, a céltalanságból mindig úgy tud kiemelni, hogyha valami új feladatot ad.
Itt is az történik. Péter, eddig halakat fogtál, most embereket fogsz fogni. És Péternek mindjárt volt életcélja. És nem a félelem fogta el, és szép lassan, talán lehet, hogy napok kellettek hozzá. Eloszlott a félelem az ő szívéből, mert elkezdett gondolkodni a második mondatnak a második fején, mit jelenthet az ezek után, ahogy én megláttam Jézust, amit tett értem, mit jelenthet az, hogy azt mondja nekem a Mester, a megváltó az Úr, hogy embereket fogok halászni. Ez egy olyan élet, szemléletváltást adott a Péternek, hogy Péter ezután mit csinált? Tessék? Ott hagyta a halakat. Most, amikor a legnagyobb az eredmény. Könnyű akkor ott hagyni egy vállalkozást, amikor becsődöl, de amikor jól prosperál, és kilátásokkal kecsegtet, és hát majd biztos holnap is jön Jézus, meg majd megkérjük, ha nem jön, akkor is így működjön a halászat. Én leszek itt a legmenőbb a 230 halász közül. Mivel meglátta Jézust Péter, és kapta ezt a megbízatást, hogy ő embereket halásszon, ezért azt olvasuk, és a hajókat szárazra vonván elhagyták mindenüket, és követték Jézust. És ezután nem olvasunk az evangéliumokban visszaesésről. Nem olvassuk azt, hogy ők meggondolták magukat, és majd újból visszamentek. Egyetlen egy esetben olvassuk ezt az Úr Jézus halála után. Feltámadása után. Az Úr Jézus azt is egy csodálatos, ugyanilyen nagy szeretettel, pedagógiai módszerrel áthidalta, mikor ők visszamentek a hajóikhoz. De most ezt a történetet nem taglaljuk. Kedves gyülekezet, én kívánom azt mindannyiunknak, hogy ez a jól ismert bibliai történet, amelyet talán nagyon sokszor olvastunk már, adná meg azt, amit az elején is kívántam, hogy ne a teológiai tudásunkat szaporítaná csupán, hanem a mi szívünket is meg tudná érinteni az Úr Jézus. És ennek az lenne a következménye, hogy mi is meglátnánk az Urat. Meglátnánk úgy, ahogy a mi életünkben ő jelentkezik, úgy, ahogy a mi életünkben ő jelen van, és ahogy ő bennünket akar gyógyítani, tanítani, és aztán megérthetnénk mi is azt, hogy mit jelent az, hogy az Úr megbíz bennünket azzal, hogy más emberekért dolgozzunk. Nagyon sokszor félreértjük ezt, és azt gondoljuk, hogy csak úgy lehet az Úrért dolgozni, hogyha valaki konkrétan lelkész lesz, vagy misszionárus, vagy könyvevangélista, vagy én nem tudom milyen konkrét egyházi személyé válik, de ez nem így van. Fontosak természetesen ezek a szolgálatok is, de bármilyen egyszerű bolti eladó vagyok, vagy bármilyen más hivatásom van. Minden nap kelhetek úgy fel, hogy Uram, én kérlek, hogy ma is hozzálossz olyan emberekkel, akiknek valami jót tudok mondani, mutatni, csinálni, amivel téged tudlak szolgálni. Ha nem is prédikálok, ha nem is beszélek szent szöveget, az én tetteim, az én gondolkodásmódom a jó oldalon álljon, és téged tudjalak bemutatni. És ekkor már mi mindannyian emberhalászok vagyunk. Ne gondoljuk azt, hogy a mi munkánk az olyan, hogy mi ott nem tudunk az Istenért dolgozni, de hogy nem tudunk. Mindenhol tudunk. És az idősebbeknek, akik esetleg már nem tudnak menni, azoknak is marad egy emberhalász feladatuk. Óriási, mit tudnak csinálni? Imádkozni. Mai világban talán az a legik legnehezebb feladat, mert úgy rohanunk, úgy sietünk, hogy sajnos elhagyjuk az imádságot. Úgyhogy kedves idősebb testvérek, akik úgy gondoljátok, hogy ti már nem tudtok részt venni a konkrét menésben, soha ne felejtsétek el, hogy lehet imádkozni azokért nem csak itt Siófokon, hanem az egész országban és az egész világon, akár névtelenül is, azokért, akik ezt végzik, akik minden nap fölkelnek, hívő emberek, és elmennek dolgozni, és ott emberekkel kapcsolódnak, hogy a Jóisten
munkálkodjon valami fantasztikus szálakon keresztül, a láthatatlan eszközökön keresztül. Azon, hogy emberek megismerjék, meglássák őt, és fölismerjék az Úr Jézusban, Istenben a megváltót, a mi jó akarunkat, és aztán kövessék őt, és minél többen ott lehessünk az ő országában, az ő kegyelméből. Amen.